Pont megyei gyerek vagyok, Ipolypászton születtem. Ipolypásztó az alsó Ipoly mentén terül el. A történelmi Hont vármegyébe tartozott. Járási székhelye Léva. Legközelebb eső városok Ipolyság, Zselíz, Léva és Párkány. Már az újkőkortól lakott hely. Az első írásos emlék egy 1135-ből származó oklevél, mely szerint a falut Szent László király hozományául adta húgának, Zsófia hercegnőnek. 1546-ban a falu török kézre került. A hódoltság megszűnésével gazdátlanná vált községet Eszterházy Pál kapta királyi adományként. 1774. április 4-én egy tűzvész porrá égette a falut. A Csehszlovák köztársaság megalakulása után az államhatárt képező Ipoly folyón túleső határrészt a magyarországi Vámos Mikola községhez csatolták. A lakosság az így külföldre került földjeit határátlépési igazolvánnyal érte el. Az első és második világháborúban elesettek emlékét a református templom előtti téren emlékmű őrzi. 1946 és 1948 között a kitelepítések során 120 falubeli volt kénytelen elhagyni otthonát. Az Alabai Zsigmond emlékház. A falu közepén áll egy takaros kis parasztház, amely Alabai Zsigmond emlékét őrzi, kiváltképp 2009 óta, amikor is hivatalosan emlékszobává, illetve falumúzeummá avatták. Ezt jelképezi a ház előtt álló, fából faragott emlékoszlop és a falon lévő névtábla is. Az udvarba lépve egy hosszú hambit van. Az utcára néző szoba az úgynevezett tiszta szoba. A középső helység a konyha. A harmadik szobába rendezték be az Alabai Zsigmond emlékszobát. Szemközti falán néhány kép és az író portréja látható. A polcon főbb művei sorakoznak. Az asztalon írógépe. Alabai Zsigmond kritikus, irodalomtörténész, szerkesztő, egyetemi oktató és író is egyben. 1948-ban született. Édesapja Alabai Zsigmond, édesanyja Tóth Margit. Később két öccse született, László és Gyula. Az alapiskolát Csatán végezte, majd az ipolysági gimnáziumban folytatta tanulmányait, ahol megismerkedett feleségével, Bobor Teréziával. Ezt követően egy évig Csatán tanított, majd a pozsonyi Komenszky Egyetemen folytatta tanulmányait, ahol 1972-ben szerzett tanári oklevelet. 1969-ben megházasodott, és 1970-ben megszületett kislányuk Enikő. 1972-ben Somorjára költöztek, és az Irodalmi Szemlénél kezdett el dolgozni szerkesztőként. 1973-ban megszületett kisfiúk Attila. 1975 és 1981 között a Madács Könyv és Lapkiadó vezető szerkesztője, 1983 és 1988 között ugyanitt főszerkesztő helyettes. Ezután haláláig a pozsonyi Komenszky Egyetem bölcsészettudományi kara, magyar nyelv és irodalom tanszékének oktatója, élete végén már docensi rangban. Az egyik leginkább használt verselméreti kézikönyv a Tűnődés a trópusokon megalkotója, valamint további tankönyvek szerzője. A szlovákiai magyar kulturális élet egyik főszervezője, kiadványsorozatok elindítója. Legközelebbi barátjával, Vég Lászlóval megalapították a Bibliotheca Hungaricát, a felvidéki magyar írott szó dokumentumtárát. Alabai Zsigmond az egyik interjúban így van magáról. Gyerekkoromban regényfélét is írtam, az Alvég és Felvég, titkos gyerektársaságai közötti kőzáporos paritjás ütközetekről. E művemet, miután édesanyám rátalált és elolvasta, szemérmesen elégettem,
mit sem tudván az öndokumentálás fontosságáról. Sikerült felvennem a kapcsolatot Zalabai Zsigmond feleségével, Zalabai Teréziával. Szavai szerint Zalabai Zsigmond jókedélyű ember volt. Amit elképzelt, azt kitartóan véghez is vitte, legyen szó könyvről, szerkesztésről, vagy akár kerti munkáról. Szabad idejében szívesen merült el egy-egy könyvben, szakirodalomban, valamint örömét lelte a kertészkedésben is. Gyerekeikkel kiskorukban sokat jártak a Dunához fürödni, vagy bunkert építeni. Az apjuk rendszerint mesélt, citerázott, vagy gitározott nekik. De nem szerette, ha a dolgozó szobájában zavarták. Órákig tudott ülni az íróasztalnál, és jegyzetelt. Diákjai szerették őt, és szívesen jártak előadásaira. Kollégái közül voltak, akik elismerték, és szerették. Néha azonban akadtak nézeteltérései. Barátai javarészt egyetemi évfolyamtársak voltak. Ipolypászton az emberek szívesen látták és szerették őt, hiszen mindenkihez volt egy-két jó szava. A két kötetes falurajz, a hazahív a harangszó és a mindenekről számot adok bizonyítja leginkább Ipolypásztó iránt érzett oldhatatlan szeretetét. Zalabai Zsigmond az 1989-es változás után idegösszeroppanást kapott, depressziós lett. Zalabai Géza, az író második unokatestvére Ipolypásztónél. Ő így emlékezik Zalabai Zsigmondra. Jó természetű, nyugodt, érdeklődő ember. Különösen szerette az unokáit. Szívercsücskeként Ipolypásztó mindig is megmaradt. Sok terve volt a jövőre. Ezek közé tartoznak befejezetlen művei. A falurajz harmadik része. Szeretett volna még a népdalok erotikus jelképeiről is írni, valamint egy monográfiát is tervezett a pályatársakról. Akármennyire is vitte az életben, sosem felejtette el, hogy ő egy kicsi falu, Ipolypásztó szülötte. Zselízen él Zalabai Zsigmond, egykori közeli barátja Taliga Árpád tanító, akivel Ipolypásztón közös kulturális tevékenységbe kezdtek. Esztrádműsort, majd színdarabot tanítottak be. Taliga Árpád elmesélte, hogy az írót Zsigus néven emlegették szülőfalujában. Még síjálni is szoktak a pásztói dombokon, és ezek a lécek is az emlékházban lettek elhelyezve. Egy Pető Géza nevezetű falubeli a halála közelettével meghagyta, hogy a koporsójába tegyék bele Hazahív a harangszó című könyvét. Ezt a szép kérést természetesen teljesítették. Taliga Árpád az író nagyszüleiről is mesélt. Az anyai nagyapjáról, Tóth Mátéról, akit Könyves Máté néven emlegette, mert különösen olvasott, művelt ember volt, és odafigyelt az unokája nevelésére. Ő nevelte belé már kiskorától fogva az irodalmat. Zalabai Zsigmond az Ipolypásztó főutcáját szembekapó szőlődom tetején üldögélve írta le sokat mondó gondolatait. Ha van, hát bennünk van az érték, a hűségé népünk iránt, a felelősségé a mi véleszünk iránt. Ha van erkölcs, hát mi bennünk van, próbálván szemébe nézni sorsunknak, lám, ez meg vigasznak nem kevés. Késpenge kocsma asztalon, villog az ipoly, vagy tükör, amelyben aranyhaját fésüli a jóság. Aki csak teheti, saját maga tapasztalja meg Ipolypásztó szépségét, Zalabai Zsigmond, e völgy béli fészkét. Zalabai Eszter, Zalabai Zsigmond apai nagynénje, akitől a családi képeket kaptam. Felhasznált irodalom. És köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen,
engem érzelmére nagyon mélyen érintett az előadáshoz, mert nagyon-nagyon szerettem valahogy egy mondat. Súgtam az ügyetagoknak, hogy a tűnődés a trópusokon, egy este elkezdtem olvasni, és lesetettem a kezemből, reggelig egész éjjel olvastam. De a hazai valam szó, hát egyáltalán is a másik, szerkesztőként senkivel még olyan jól tudni azóta se, az előbb se, mint ő vele. Tehát rendkívül empatikus ember volt, nagyon-nagyon szigorú, de nem minden áron megmásítani átérni akarta a szöveget, hanem valóban egy példakét volt is. Nagyon sajnálom, hogy ilyenkor nem, mert nagyon szép volt az előadás. Szerintem nagyon jól összeszedett volna, és nagyon szépen utalta Anisra, hogy mi honnan került a birtokodba. Nem írt az Amand, de elmondott számunkra, úgyhogy ezek az adatmegszerzési folyamatok ugye le lettek kommunikálva. Kicsit a melankolikusan hatott rám, de egy ilyen egyéniség vagy egyébként, úgyhogy ez nem baj. Jó, hogy ugye az előbb is egy életutat mutattak be a lányok, teljesen más mentalitású lányok, másképp. Valószínűleg ugye ők a saját emberükről Lajos bácsiként tudtak beszélni. Más viszonyban voltam ezzel az egyéniséggel, ugye ezzel a személyiséggel, és ezt így is fogalmaztad meg, és egyébként nagyon tetszett a megfogalmazás, nagyon szépen került szavamba öntve ez az életút, és nagyon szépen adtad elő ezt az egészet. Egy dolgot mondanék talán kritikaként, ugye volt egy cím, és elindult valahogy az egész előadásod, és én azt hittem, hogy egy településről fogsz nekünk beszélni, 2 percig. Utána kiderült nyilván, hogy miről van szó, de szerintem a címben, ha benne van az is, hogy ez egy személyes életútnak a bemutatása, egy kötőjelről, valahogy a Zsigmond élete, akkor ez még teljesebbé tudja tenni. Mert ugye egy nem vezeti zsákutcába a hallgatót, aki leül, hogy ipolypasztói gyerek vagyok, ipolypasztón születtem, ez sok minden lehet. Én arra gondoltam, hogy ipolypasztói fiatal hölgyel előttem, aki saját fogójáról fog beszélni. De így is teljesen jó volt és korrekt. Gratulálok. Nekem a melankólia passzolt egyébként a témához. Nekem megboldogult magyar szakos koromban tanára volt az alapai, úgyhogy én már egy ilyen utolsó fázisát kaptam el, amikor már inkább ilyen melankolikus volt, mint életvidalma, hogy ott mondtad, hogy hogy emlékeztek rá vissza. Tehát nekem ezzel különösebben nem volt probléma, én azt mondom, hogy korrekt, lehet látni, hogy végigjártad az emlékezőket, van fotodokumentáció, tehát ez teljesen meggyőző. Én viszont például a biográfiánál, amikor felvázoljuk valakinek az életrajzát, nem biztos, hogy belevenném egy összes gyerekének a születését. Tehát nekem az egy kicsit furcsa, hogy még lehet, hogy az egy olyan, nem tudom, fordulópont az emberben, hogy megszületik az első gyereke, aztán elvégzi az egyetemet, vagy nem tudom, mit csinál, aztán jön megint egy gyerek, aztán egy szakmai siker, aztán főszerkesztője az ennek, tehát nekem ez egy kicsit olyan furcsa. Nem nagyon szoktunk ilyeneket szerintem, amikor a szakmai életrajzot vázolunk, hogy főleg nyilván, amíg az ő személyes élettörténete elindul, addig ez úgy belefér, de amikor már a szakmai dolgok jönnek, akkor furcsa, hogy egy-egy szakmai siker vagy életszakasz, vagy szakmai szakasz közé bekerül egy következő gyerek születése. Én ezt nem hagynám benne. De egyébként tetszett az egész, nagyon kompakt. Köszönjük. Köszönjük szépen.